vérvétel nagyon fontos a vizsgálat során. Van, amikor a fizikális vizsgálattal, tehát amikor csak meghallgatjuk, végig tapogatjuk a malackát, nem tapasztalunk elég eltérést ahhoz, hogy konkrétan meg tudjuk mondani, hogy mi is a probléma. Nagyon fontos az, hogy vérvétellel ezeknek a szerveknek a működéséről meggyőződhessünk. Fontos hangsúlyozni, hogy a vérvétel a szerveknek a működéséről ad támpontot, tehát az alakjáról semmit nem tudunk meg például egy vérvételből. Nem fogjuk tudni azt, hogy az meg van-e nagyobbodva, nem fogjuk tudni azt, hogy van-e rajta egy minimális daganat. Addig, amíg a funkcióját ellátja, addig a vérben ennek nem lesz nyoma. Persze vannak olyan jelzők, amik például daganatra utalhatnak, hogyha egy tágabb, több paramétert tartalmazó vérvizsgálatot kérünk a labortól. Nagyon fontos ilyenkor, hogy összegyúrjuk a különböző vizsgálati eredményeket, egyrészt tehát a fizikálisat, a vérvizsgálatot, és esetenként ezt kiegészíteni ultrahangvizsgálattal vagy röntgennel, ami már a szerveknek az alakjáról ad tájékoztatást. Az, hogy milyen paramétereket kell kérjünk, azt a vizsgálat iránya határozza meg. Idősebb malackáknál például nagyon-nagyon gyakori a pajzsmirigy rendellenesség, arra egy külön vizsgálatot kell kérjünk. Akkor, hogyha daganatok vetődnek föl, akkor megint egy másik kiegészítő paramétert kell kérjünk. Ez befolyásolja azt, hogy milyen költséget fog ez a gazdi számára jelenteni ez a vérvétel. Későbbiekben, amikor ismételjük a kontrollnál a vérvizsgálatot, akkor már sok esetben csak kihegyezetten is kérhetjük az elváltozott paraméterekre, tehát nem kell akkor már az összeset lekérni, vagy nem feltétlenül, inkább így mondanám. A vérvétel, ami még szintén kérdés, történhet ki a mellső lábból, hátsó lábtól, vagy egészen a nyaknak a tövétől, ott van egy nagyobb véna, amiből szintén le lehet venni ezt a vért, az utóbbit azt természetesen csak bódításban. A vérvétel egyrészt ajánlott még akár egészséges malackák esetében is idősebb korban, bizonyos időszakokban, csak tájékozódó jelleggel, de abban az esetben, hogyha beteg egy malacka, ez mindenféleképpen javasolt neki. A vérvétel történhet éberen, vagy akár bódított állapotban. A közreműködőbb malackáknál éber állapotban is ez megkísérelhető, de a bódítás nem jelent olyan óriási terhet a malackánk számára ez esetben, hogy annyira félnünk kelljen tőle. Természetesen egy nagyon legyengült állat esetében ez azért megfontolandó, de ez is olyan, amit bármikor megszakíthatunk, felébreszthetjük őt. A vérvizsgálathoz általában kérdés ez, hogy mennyi vér kell. A labor fél-fél millilitert szokott kérni 2 különböző csövecskébe. Az egyikből meg lehet azt nézni, hogy a vörös vérsejtek, fehér vérsejtek milyen arányban vannak, milyen számban vannak, milyen minőségben vannak a malackánk vérében. Utal-e vérszegénységre például, gyulladásra ez az érték. A másik csőbe levett vér, ott a máj, veseműködés, különböző ionoknak az arányairól, akár hasnyálmirigy állapotáról, bél állapotáról is utaló paramétereket kaphatunk meg, különböző gyulladásos paramétereket is láthatunk belőle. Na most ezeknek az eltérése nagyon széles határok között mozoghat. Amikor megkap az ember egy ilyen vérlabor eredményt, azt látja, hogy te jó ég, ez is kék, az piros, különböző színeket lát benne. Én azért is nem szoktam ezt értékelés nélkül a gazdik rendelkezésére bocsájtani, csak akkor, amikor már átbeszéltük ezt a kérdést, mert minimális eltérésektől nem kell megijedni. És hogyha csak valaki azt nézi, hogy itt a nyilacska, hogy magasabb, ott a piros, nagyon hajlamos mindjárt a jó barátunk Google-t segítségül hívni,
amiből azért nagyon-nagyon sok téves információ szűrhető le, mert a különböző paraméterek összefüggnek egymással, illetve nagyon-nagyon fontos az, hogy milyen mértékű ez az eltérés. Picike eltéréstől van, amikor meg kell ijedni, van, amikor nem. Ugye ebben az állatorvosok segítenek abban, hogy ezt kiértékeljük, és a helyére tegyük ennek a kapott eredményt, és akkor már az állat állapotához, a fizikális vizsgálat eredményeihez igazítva megkezdjük a kezelést.